Dél-Afrikai Köztársaság az egyik kedvenc országom. Viszonylag sokat tudtam utazni. A földrajzos mindig azt mondja, legalábbis otthon, hogy azért utazik, hogy tapasztalatokat, élményeket szerezzen, hiszen kutatásban és oktatásban ezeket hasznosítania kell. Úgyhogy minden földrajzosnak van legalább egy kedvenc országa. Nekem a Dél-Afrikai Köztársaság az. Amikor ledoktoráltam, akkor a főnököm, az akkori főnököm, néhai Tóth József professzor úr, rektor úr azt mondta, hogy Andris, el kell menned külföldre. Mondtam, hogy jó, hát olyan nagyon nagy baj ezzel nincs, megpróbáljuk, és adódott egy alkalom, és a Dél-Afrikai Köztársaságba jutottam ki valahol 30 éves koromban, és ami a mai mondandómnak tulajdonképpen a vezérfonala az az, hogy hát én nagyon meglepődtem. Tanulunk sok mindent országokról, egy csomó sztereotípiát, sajtóhírt, földrajzi, történelmi, politikai ismereteket magunkba szívunk, de amikor ott vagyunk a tett helyszínén, az kicsit más, vagy nagyon más. Körülbelül annyi volt a hasonlóság az én Dél-Afrika képem és amit először láttam között, mint a klasszikus viccben, amikor a parasztbácsi elmegy Afrikába, és utána hazajön, és megkérdik tőle, hogy milyen állatokat láttál, és akkor nem mondom végig a sort, a vége az az, hogy hát volt ott még zsiráf is, ami olyan, mint a ló, csak hosszabb a nyaka. Fú, ez nagyon érdekes lehetett. Milyen állat volt még ott? Krokodil. És krokodil az milyen állat? Hát olyan, mint a ló, csak teljesen más. Tehát, hogy ilyen volt az én első impresszióm is, de régi és használt viccekkel nem untatom a társaságot. Ami a mai mondandómnak a fonala az az, hogy legalább 3 világ él egy országban, egy olyan országban, amiről meglehetősen egyveretű információink vannak, és ezeket az információkat szeretném egy picit árnyalni. Amiket ide fölírtam, azok, amik tulajdonképpen élnek a fejünkbe, meg lehet cáfolni, én nem így tudtam. Második legismertebb dél-afrikai ország, mindjárt mutatok rá egy térképet, a leggazdagabb dél-afrikai ország, tulajdonképpen ez sem igaz. Apartheid rendszer működött, de felszámolták, de a fejekben ma még mindig tovább él. Nelson Mandela béke Nobel-díjas egykori politikai vezetőt, rabot, államelnököt, Sir Nelson Mandelát, ugye, mert lovagi címet is kapott, sokan ismerhetjük, a béke nagykövetét. Talán tudunk arról, hogy ez az ország elképesztő nyersanyag tartalékokkal rendelkezik, és talán az egyik forrása a gazdagságnak, vagy a gazdaságnak az az arany és a gyémánt. Talán megvan az, hogy volt egy labdarúgó VB, a Vuvuzellával, aminek a nevét mindannyian megtanultuk, de én voltam akkor Dél-Afrikában, amikor elbuktak egy VB pályázatot, és láttam azt a szomorúságot és keserűséget az utcán, hiszen ez csak harmadikra sikerült ennek az országnak. Leginkább a 2 alatta lévő sor miatt ez az ország azért meglehetősen bizonytalan a közállapotokat tekintve. Vannak itt a teremben olyanok, akik, hát majdnem azt mondtam, hogy láttak már Karon Hollót, láttak már olyan magyar turista csoportot, akinek nem sokon múlott a biztonsága. Az HIV/AIDS egy nagyon komoly kihívás. Egy olyan országról beszélünk, ahol 16-18 millió bizonyított AIDS-es beteg vagy AIDS-szel rendelkező ember él. Biztosan tudjuk, hogy van a feltörekvő országoknak egy olyan csoportja, amit BRICS-nek hívunk, Brazília, Oroszország, India, Kína és a Dél-Afrikai Köztársaság, egy sajátos, több kontinensre átnyúló politikai, gazdasági integráció kezdemény, ennek a legfrissebb tagja a Dél-Afrikai Köztársaság, és hát aki meg nagyon-nagyon jól el van eresztve anyagilag, szabadidőben, és a többi, az általában álmodozik, vagy jut egy afrikai szafarira, ahol az 5 nagy vadállatot meg lehet nézni, ez is Dél-Afrika. Van egy nagyon híres nemzeti parkja Dél-Afrikának, aminek a területe durván egy Szlovénia méretű. Tehát nem csak Kenyában lehet szafarizni, hanem itt is.
Azt mondtam, hogy a második legismertebb ország, mi földrajzosok használjuk a mentális térképeket, a fejünkben lévő képeket. Ez egy amerikai tipikus főiskolásnak a mentális térképe a világról, és hogyha Afrikát megnézzük, akkor látjuk, hogy két dolog látszik rajta nagyon szépen, három, mert a Nílus is. Egyiptom, tanuljuk 5. osztályban, és valami bizonytalan vonal a Dél-Afrikára vonatkozólag. A kicsit képzettebb amerikai földrajzosok már egészen szépen körül tudják rajzolni Dél-Afrikát, és mindenféle címkéket ráakasztanak. Tehát tulajdonképpen Afrikából nem Burundi, nem Lesotho és nem Kamerun azok az országok, amelyek először beugranak. Azt mondtam, hogy a leggazdagabb ország, ez a felirat nélküli térkép az egyfőre jutó GDP, tehát tulajdonképpen a gazdagságnak egy mutatóját jeleníti meg. És azt gondolom, nagyon szépen látszik, hogy Fehér Afrika, tehát a földközi tenger melléki sáv, egy tehetősebb sor, Egyiptomtól sorba végig Gibraltárig, és van egy egykori angol Dél-Afrika, amely egy magasabb jövedelmi helyzettel jellemezhető. A egyenlítői Guinea és Gabon környéke egy teljesen más történet, az nem illeszkedik ebbe a sorba, de bizonyíthatóan gazdag ország. Sokáig a Dél-Afrikai Köztársaság Afrika legnagyobb gazdasága volt, ezt az elmúlt pár évben Nigéria vette át. Nagyon sokat hallhattunk az apartheidről. Az apartheidről röviden annyi, hogy 1948 és 1994 között egy rasszok vagy faji alapokon történő társadalmi, és mi földrajzosok azt mondjuk, hogy területi elkülönítésnek a politikája, ahol a különböző eredetű csoportok nem keveredhettek egymással, sőt a keveredés büntetést vont maga után. Azért hoztam ide ezt a Durbani Strand feliratot. Egyrészt ugye a nyelvek érdekesek, angol, afrikáns és zulu, és hát az a fajta megkülönböztetés, ami azért ott él 60-70 éven keresztül az állami politika szintjén, az 30 év alatt nehezen tűnik el. Ha valaki ebben kételkedne, gondoljon arra, hogy ők 94-ben váltottak rendszert, mi 90-ben. Nyomozható-e ma Magyarországon bármilyen posztszocialista örökség? Szerintem igen. Hasonlóképpen vagyunk a dél-afrikaiakkal is. És hát Nelson Mandélának a figuráját mindenki ismeri a világban. Egy meglehetősen szimpatikus, és Dél-Afrikában és az egész afrikai kontinensen egy meglehetősen magas reputációval rendelkező ember. 2013-ban, amikor legutóbb ott jártunk egyszer, akkor épp már a halálán volt Mandela, mindenütt feliratok voltak, hogy imádkozunk Mandela lelki üdvér. Dél-afrikai foci VB és a hozzátársított stadionok. Ha csak ezt a képet tettem volna ide nyitó képnek, akkor nem biztos, hogy rögtön egy afrikai országra asszociálunk. És hát akik az internet világában néha-néha elmerülnek, ez egy több millió nézőt látott videó, talán esetleg ismerős, annak kapcsán mutogatták, hogy milyen jól képzett volt az a sofőr, aki a pénzszállító autót csodálatos manőverekkel megóvta a golyószórótól, amit a mellette lévő sávban haladó autóból kapott. Tehát, hogy nem egy biztonságos hely ez, és hát utaltam arra, hogy legalább ketten a teremből ott voltunk ebben a szalagcímben is egy pár évvel ezelőtt. A HIV-AIDS fertőzési térkép nagyon szépen látszik, hogy Kelet-Afrikának, de leginkább Dél-Afrikának az egyik legsúlyosabb problémája éppen ez a fertőzés. Erre politikák, oktatáspolitikák, szociálpolitikák, egészségügyi politikák is épülnek. És hát ez a kör, ami ma már nem teljesen helyes, de az utolsó képet találtam a BRICS országok vezetőiről. Lehet mondani azt, hogy ez egy feltörekvő országoknak egy dinamikus integráció, de ha a 5 politikai vezetőt végnézzük, akkor ebből legalább 3 a világ számára ma
nem túlzottan szalonképes. Tehát kérdés az, hogy egy ilyen csoportba tartozni ez presztízs, avagy nem. És hát ahol van nemzeti park, ott van szafari, ott van elefánt, szemből az elefánt, hátul én. A harmadjára térek vissza arra, hogy a fő gerinc az lenne, hogy 3 világ egy országban. Itt valami olyasmire utalok, hogy van a Dél-afrikai Köztársaságnak egy megkérdőjelezhetetlenül világszínvonalú, fejlett nyugattal, Észak-Amerikával rokonítható karaktervonása, sőt ehhez társított makroterek, mondjuk a Western Cape, tehát a délnyugati része az országnak, a mikroterekben pedig városi terek, szubkultúrák, amik ehhez a fehér nyugathoz kötődnek. A szubszaharai Afrika, tehát az Afrika képünk ugyanígy megjelenik ebbe az országban, és a feljövő vagy átalakulóban lévő országoknak az ismérve is. És hát mindez az ország elég messze van, István mondta, hogy elbuszoztunk Dél-Afrikába, Airbusoztunk. Egy Airbus érdemben nem sokkal kényelmesebb 10 000 kilométer távolságon, mint egy távolsági busz. Egyetlen egy szerencse van, hogy egy időzóna különbség van a magyar idő és a dél-afrikai idő között, tehát tulajdonképpen 10-11 óra egy fenékkel utazás, mentálisan mégis meglehetősen közel. A pár kép, Istvánnal sokat beszéltünk arról, ő Afrikát sokkal jobban ismeri, mint én, más részein sokat járt, hogy mondd már meg, hogy hol vagyunk. Tehát, ha mutatok ilyen képeket, akkor a növényzet, az épületek, valami fajta olyan keveréket mutatnak, megint csak lehetne ez egy kaliforniai egyetem, mezitlába nagyon szépen nyírott gyepen pihenő és kikapcsolódó diákokkal, eukaliptuszfákkal, legyezőpálmákkal és egyebekkel. Vagy az a tanszék, ahol voltunk most Istvánnal, és ahol én 2000-ben először tanítottam, és akik minket fogadtak, egy dél-afrikai köztársaságban vagyunk, hogyha deréktől fölfele nézik, akkor tulajdonképpen ez lehetne Magyarországon is. Ha lemennek a cipőknek a szintjére, akkor már valami látszik, hogy én nem is vettem észre, amikor Facebookon posztoltunk belőle, akkor kezdtek el a kommentek jönni, hogy hát kinek nem volt pénze cipőre. Ő 2 helyi professzor, ők így élik meg a vadat, a wilderness-t, a afrikai létet, és egyébként decemberben, amikor ott jártunk, éppen már a karácsonyra készülődtek. És hát ott van a szubszaharai Afrikának ez a fajta kettőssége, sok-sok-sok-sok fiatal gyerek, meglehetősen egyszerű és primitív eszközökkel dolgozó sok-sok ember, és a városi, vidéki, a globális és lokális kultúráknak a találkozása nájlonszatyorral és fejen cipelt műtrágyázsákkal. Az átalakuló világ, tehát ami egy kicsit hasonlatos a miénkhez, megjelenik egy színes negyedben, mondhatnám azt, hogy eléggé hasonlít, ami Pécs-Meszesi 1951-53 között épült együttesünkre. Valami hasonló vonás, lakást kell építeni, infrastruktúrát kell adni. A képzettebbek talán észreveszik, hogy a szennyvíz csatorna a homlokzaton fut, itt a fagyveszély nem olyan erős, hogy ezt burkolni kellene. Vagy egy mai megjelenése ennek az átalakuló világnak, meglehetősen sűrű beépítés, graffitikkel, napkollektorokkal, egészen korszerűnek tűnő lakónegyedek. Ennek egy testvére abból a városkából, Stellenboschból, ahol mi jártunk, ahol megtanultunk egy új kifejezést, ez a backyard checking, amikor is a sorháznak a hátsó udvarát kiadják még bérlőknek. 6-8 család abban a kis udvarban, ilyen 4-6 négyzetméteres kunyhókban eléldegél, és örül, hogy fedél van a feje fölött. Aki pedig lakáshoz jutott, az meg örül, hogy valami fajta extra bevételhez jut. No, hogy mennyire messze van, lassan landolni készülünk, már majdnem ott vagyunk, már Angola fölött.
repülünk, majd megérkezünk Dél-Afrikában, és amikor azt mondtam, hogy messze van, de mégis közel, akkor hoztam ide egy világérték térképet, 3 országot jelöltem rajta, Magyarországot, Franciaországot és a Dél-Afrikai Köztársaságot. A saját hallgatóknak azt szoktam mondani, hogy a világérték térképén Magyarországhoz térbeli közeli országok meglehetősen távol vannak, és Dél-Afrika például a 10.000 kilométer távolság ellenére érdemben nincsen messzebb, mint Németország vagy Franciaország. Tehát az ő mentalitásuk, értékrendszerű gondolatviláguk tulajdonképpen nem is olyan messzi. És hát nagyon messze van. Egykoron 30 000 magyar élt a Dél-Afrikai Köztársaságban, közöttük egy Pongrác nevű emigránssal, aki az egyik legelőkelőbb pezsgő márkát alapította meg a Dél-Afrikai Köztársaságban. Ő már nem él, a pezsgő márka már nem prémium brand, de még mindig ott van. És hát, hogyha azt hinnék, hogy eltévedtünk, megkerestük Tokaj települést, Tokaj Manort, ahol magyar telepesek a szőlő és bor készítéssel szereztek maguknak hírnevet. És ha ez nem lenne elég, akkor a fokvárosi piacon, a bolha piacon még tungsram izzót is lehet kapni. De a dél-afrikai úszóválogatottnak hosszú ideig magyar edzője volt, és sorolhatnám azokat a magyar kapcsolatokat, amelyek ezen távolság ellenére fennállnak. Mi földrajzosok szeretünk országokat, területeket olyan szép logikus rendben bemutatni. És nekünk is megtanították a tanáraink, hogy hol van, az nagyon sok mindent jelent, hogy süthet a nap, nem süthet, esik a hó, mennyi csapadék hullik, ez az elhelyezkedés. Milyen természeti környezet van, hegy, völgy, víz, és a többi. Mekkora a területe, mennyien lakják, miből áll össze a gazdaság, milyen zászlója, nyelve, pénzneme van. Hogyan és hol helyezkedik el a világ geopolitikai erőterében, és egyébként mit tettek ők le az asztalra. Hát megígérem, hogy gyorsan és csak egy pár dolgot mondok el. Dél-Afrika Dél-Afrikában van. A természeti környezete az hasonló az európaihoz, ebben van egy kis földrajzi csavar, hiszen meglehetősen nagy a kiterjedése. Tehát az, hogy Dél-Afrikában meleg van, meleg is van, hideg is van, trópus is van. Ennek az országnak a területe 1.219.000 négyzetkilométer. Ha ez most önöknek nem mond semmit, akkor nem az önök készülékében van a baj. Az 1.219.000 négyzetkilométer az körülbelül annyi, mint Spanyolország, Portugália, Franciaország, Belgium, Hollandia, meg egy pici. A fokváros és Johannesburg közötti távolság az egy Budapest-London távolság. 2 óra 20 perc. Nagyon jól kiépített autópálya rendszere van, 14 óra alatt le lehet tekerni ezt a távolságot autópályán, 110 kilométeres átlagot tartva. Ebből körülbelül lehet érzékelni, hogy mekkora. A természeti környezete annyiból speciális, hogy ugye valahol a trópusokon, valahol részben a sivatagnak megfelelő helyen kellene elhelyezkedni, tehát hogyha tükrözzük az egyenlítőre, akkor valahol Észak-Afrikának az északi csücskét kellene látnunk, de sokkal magasabban van. Pretória 2000 méter tengerszint feletti magasságon van, ami nekünk már ilyen hegyi betegség jellegű tüneteket is hozhatna, nem hoz, ettől viszont kiegyenlített a klímája. Az a hely, ahol én sokat és legtöbbet töltöttem, ez a nyugati fok tartomány, ott a délnyugati csücsök, ez egy Nápoly környékének megfeleltethető mediterrán terület. Népessége, 58 millióan lakják. Nagy-Britannia, Franciaország, Olaszország, nagyságrendileg. De ha azt mondom önöknek, hogy amikor 2000-ben először ott jártam, akkor 38 millióan lakták. És nem a statisztika változott,
hanem van egy egészen komoly természetes szaporulat, és körülbelül évi 560-580 ezer bevándorló. Mindenki azt gondolja, hogy az afrikai migránsok majd ellepik Európát, ebben is van némi igazság, de Közép- és Dél-Afrika országainak az elsődleges centrumtérség az a Dél-Afrikai Köztársaság, ráadásul nekik politikai tartozásuk van, azaz az apartheid rendszer alatt a fekete föld alatti mozgalmak támogatásáért mind a mai napig fizeti a Dél-Afrikai Köztársaság a politikai árat, azzal, hogy gyakorlatilag nem mondom azt, hogy számolatlanul és korlátlanul engedi be a fekete afrikai menekülteket, munkavállalókat, akik lényegesen olcsóbban dolgoznak, mint a helyiek. A zászlóról, nyelvről, hát van ennek az országnak egy szép zászlója, eltölthetnénk rajta 10 percet, hogy mit jelképez, van egy dél-afrikai rand nevű pénze. Szeretek Dél-Afrikába járni sok dolog miatt, az egyik ok az, hogy amikor először jártam ott, akkor 40 forint volt egy rand, ma már 25 csak. Tehát, hogy az ember érzi azt, hogy a forintja milyen erős. Más kérdés, hogy ehhez 10 000 kilométert kell repülni, és más kérdés az, hogy ez a 70-es, 80-as évek fordulóján ez a dél-afrikai rand 1 angol fontot ért. Tehát az ő pénzüknek a nemzetközi devalvációja az egy folyamatos történet. És hát kiemelkedő eredményektől, a krikettől, a világ első szívátültetéséig egy csomó dolgot beszélhetnék. Abban az évben, amikor én megszülettem, egy Chris Barnard nevű professzor a világ első szívátültetését hajtotta végre a Dél-Afrikai Köztársaságban. No, most már csak képek jönnek, és hát le lehetne így írni egy országot, de azt gondolom, hogy le lehet más hangulatokkal. Ezek a proteák, részben királyproteák, a ottani természetes fogföldi vegetáció részei, mi pedig bemegyünk itt a virágboltba, és 2-3 ezer forintot adunk egy szálért. A turisták, ha elmennek a Dél-Afrikai Köztársaságba, egy mindenképpen fontos látnivaló a Táblahegy, a magyar földrajzi terminológia Táblahegynek hívja, ami egyébként asztalhegy. Ha ránéznek, akkor inkább egy asztalra hasonlít, mint egy táblára. Szerencsétlen Nelson Mandela viszonylag sokat nézhette ezt a kilátást. A fókákról elnevezett szigeten, a Robben Islanden töltött el több huzamban közel 20 évet. És hát hangulatok. Ez olyan nagyon Dél-Afrika nekem ez a kép. A két hölgynek a GDPR nyilatkozata nincs nálam, de hogy Afrika, orrszarvú, protea, növények, állatok, világok, hangulatok, és kellemesen kávézó fehér emberek. Ez Franschhoek városából van. Franschhoekban lakni ma a legmenőbb dolog a Dél-Afrikai Köztársaságban. Színek, hangulatok, fehérek, feketék és színesek a politikai terminológia szerint Dél-Afrika lakói. Itt az egyik legszínesebb környéken a Maláj negyedben vagyunk, Fokvárosban. És hát a hangulatok, tehát hogy főleg a 2013-as enyhe atrocitás után, amit elszenvedtünk Dél-Afrikában, egy kicsit másképpen nézek én a fekete emberekre, a feleségem még másképpebben. Valahol egy ilyen nagyon-nagyon rossz, mély nyomot hagyott bennünk az akkor történt. És most meg azt látjuk, hogy ezek a fekete emberek nagyon-nagyon jó hangulatot tudnak csinálni. Nagyon-nagyon sok tisztességes, keményen dolgozó, a társadalmi hierarchiában intenzíven emelkedő polgár van közöttük. Némelyik elég tetszetős is. A hölgyel egész komoly barátságba keveredtünk egy hajóúton. Nem csak én, István is ott volt, és a képek nyilvánosak. És hát akik esetleg egy kicsit ismernek, tudják, hogy van egy kis becsípődésem a járművek. Nagyon sok minden elmondható adatokkal, de például a járművekkel is. Azt gondolom, hogy a benzingőzzel
vagy litiumos akkumulátorral be nem oltott járműkedvelők is látnak valami közöset ezekben az autókban. Fehérek. A másik, amit biztos, hogy látnak, mert el lehet olvasni, hogy egy Audi, egy Hyundai és egy Haval. Ha Havallal még nem találkoztak, az megint nem az önök hibája. Piaci őrségváltás. Afrikában két nagy autógyártó hatalom van. Észak-Afrikában a Renault-nak vannak telepei, és Dél-Afrikában szinte minden nagy autógyártó gyárt autót, őt reprezentálja az Audi. A dél-afrikaiak racionális emberek, úgyhogy nagyon-nagyon sok koreai és japán autót használnak, na de egyszer csak ott vannak a kínaiak is. Haval autót én is most láttam először, és utána láttunk belőle rengeteget. Az őrségváltás a gondolkodásban, a felhasználásban. Na legyen azért egy kis térkép, látni a távolságot, úgy vágtam ki, hogy még Magyarország teteje látható legyen. Dél-afrikai köztársaság a domborzati viszonyokkal, északkeleten fönn a Johannesburg, Pretoria, Witwatersrand tengely és Fokváros délnyugaton adja ki a Dél-Afrika egészét és sokszínűségét. Az egyetlen olyan ország a világon, ami teljes mértékben magában foglal egy másikat, aki most szavamba vágna, hogy de Olaszországban van egy Vatikán, meg egyebek, ezek valós méretű országok, Lesotho másfélszer akkora, mint Magyarország. Nem adatok, nem tények, hanem a társadalom földrajzos. Magam társadalom földrajzos lennék. Azt gondoltam, hogy a társadalom megnyilvánulásait mutatnám képeken, és a tér megnyilvánulásait. Muizenbergben vagyunk, ugye nem egészen afrikai a hangzás, egy fehér strandon, fehér a homok, az azért van, mert túl exponálták a képet, és alapvetően a apartheid rendszerben ez egy fehérek számára fenntartott strand volt. A kép valamikor a 80-as években készült, nincs közöm hozzá, csak azért hoztam ide, hogy ez a fajta térbeli elkülönülés, ez ott volt. Sokszor, és most is ellátogattunk ugyanerre a strandra, a változás érzékelhető, hát kicsit élénkebbek a színek, és élénkebbek a színek a strandot használók körében is. Pár évvel ezelőtt a fehér strandot alapvetően fehér emberek használták, hiszen oda szoktak. Ha valakinek Balatonfenyvesen van nyaralója, akkor az ritkán megy Fonyódra. Tehát, hogy ezek a becsípődések, ezek ott vannak, még akkor is, hogyha itt nem nyaralókról, ingatlanokról beszélünk. A mostani kép, és nem kellett nagyon keresnem, hogy szólni a hölgynek, hogy várjon egy pillanatra, már változást hoz. Megjelenik egy színes muszlim hölgy és egy fehér fiatalember, és előbb-utóbb ők fociba is keveredtek egymással. Nagyon jól jelképezi azt a fajta finom, nagyon-nagyon finom oldódását az a fejekben lévő apartheidnek, hogy fekete, fehér és színes együtt múlatják az időt a strandon. Persze a domináns tömeg, ahogy az ország egészében, az ország lakosságának ma 92%-a nem fehér, ebből következően 7, valamennyi a fehér csak. Tehát, hogy a nagy tömeget azért még mindig a feketék, van erre egy szép angol kifejezés, extended family, tehát, hogy a család és annak minden tartozék a szatellitje. Egy ilyen strandi főtt kukorica partit tartanak, akár mint a Balatonfenyvesi strandon. Egy másik társadalmi változás a nőknek a közösségi terekben történő megjelenése. Itt egy színes csoportot látunk a szó szoros és átvitt értelmében, és egy másik demográfiai változást is mutat, és ezért nagyon-nagyon intenzíven gyarapszik például itt is a népesség, mert idősödik egyre inkább a társadalom, egyre tovább élnek. De azért, ha a nagyvárosi terekből kilépünk, vagy éppen a nagyvárosi terekben vidéki mintákat követünk, akkor azt látjuk, hogy rengeteg gyerek, rengeteg fiatal, ami nagyon-nagyon szimpatikus, hogy általában valami
dologgal telítettek, valahova mennek, valamit intéznek, tehát a dologtalanokból viszonylag keveset látni. És hát ezek azért jó pár évvel ezelőtti képek, szintén a gyerekeket szerettem, a sok gyereket szerettem volna vele mutatni és ábrázolni, de már egy sokkal globálisabb kontextusban műanyag sás ruházattal, ha van ilyen képzavar, és holland-angol mintájú toast kenyérrel. Rengeteg fiatal egy nagyon-nagyon feszes rendszert örökölt az apartheidből, tehát az iskola kötelezettség, az iskolába járás az egy olyan kötelezettség, ami alól kibújni nagyon-nagyon nehéz, nem is nagyon szokás. Itt a Drakensberg hegységben vagyunk, tehát a Lesotho, előbb említett Lesothonak a keleti határaitól olyan 1800 méter magasságban, 10-15 kilométerenként van iskola, nem dívik az, ugye ez a kiss and go zone, tehát hogy kirakjuk a gyereket az iskola előtt, és csukjuk az ajtót, és megyünk tovább. Itt a kiss and go zone az otthon van, és utána 7-8 kilométer séta következik. Egyébként 150% műszál angol mintára készült iskolai egyenruhákban. Legyen szó vidéki vagy városi terekről, ez mind így van. És hát ha már fiatalok és ha már gyerekek, az előző képek régebbiek voltak, annyi változást láttam, hogy ma már gyereket és fiatalt nem lehet mobiltelefon nélkül lefotózni. A baloldali hölgy talán kevésbé fiatal, de mindenképpen tájképi értékű volt a táblahegy tetején. És hát a fekete emberek, ahogy mondtam, nem a dologtalan, hanem az elfoglalt, itt egy biztonsági őr, aki éppen hagyományos könyvet, nem tudom, hogy mennyire divatos dolog ma hagyományos könyvet szagáért, ízért, tartalmáért fogyasztani, itt épp abban van. Bárhol, ahol köztereken vagyunk, a fekete és színes lakosság tömegében jelenik meg, egész egyszerűen ezt az országot ők működtetik, rengetegen vannak, mindenütt ott vannak. Legyen szó Nyírod Gyepről, vagy az önkormányzat épülete előtt, munkának vége van, pihenőidő van, ott vannak. Vagy éppen munkálatokban a kisgyerek egy ilyen műtárgyárusnál dolgozik, szuvenirárusnál a szülei helyett, mellett, az kiegészítve, vagy az egyik nyomornegyedben, ahol jártunk, inkább fekete lakónegyednek hívnám, a street food, egyébként hozzáférhető, megkóstolható, nekünk nem volt ennyi bátorságunk, és készül, tehát hogy dolgoznak, ott vannak. Ez a jó ember is a nagyon szorgosan dolgozó, és egyébként nagyon lassan emelkedő. Itt legalább 2 vagy 3 üvegplafon van a társadalomban, annak ellenére, hogy jogilag nincs. Itt a Robben Island, a Fóka-szigeten egy egykor bebörtönzött ember idegenvezetést tart a turistáknak. És hát ahogy mondtam, nagyon sok az északi területekről bevándorló fekete afrikai, szubszaharai afrikai, onnan lehet őket könnyen megismerni, hogy ők még jobban fáznak a legnagyobb melegben. István az akcentusukat, az archeotípusukat is jobban fölismerte. Meglehetősen komoly társadalmi feszültségeket okoznak egyébként az alacsonyabb bérükkel, az alacsonyabb igényszintjükkel. És hát fiatalok, fiatalabb felnőttek mindenfelé. Európai keresztény angol száz hagyományokat követve, az Indiai óceánban egy felnőtt keresztelés, egy partikép Fokvárosból, a felhőtlen, tényleg felhőtlen és jókedvű időtöltésből. Hát a munka után jár a kikapcsolódás és a pihenés. Ezt a képet arra hoztam, hogy nagyon-nagyon jelentős a fekete lakosság köréből a nagyon gyorsan emelkedő csoportoknak a köre. Látványos az elmúlt 20 évben.
itt a Robben Island hajójára állunk sorba, és egy szemet gyönyörködtető látvány volt tényleg. Hát a társaságnak egy negyedét látjuk körülbelül, hófehérbe öltözött, fekete hölgyek csak magukban. Akkor szóba elegyedtünk velük, akkor mondták, hogy ez nekik kötelességük eljönni a Robben Islandre és megnézni. Megkérdeztük, hogy honnan jöttek. Hát honnan jöttek volna? Johannesburgból, és tele voltak aggatva olyan földi javakkal, amiket mi szerintem csak nagyon-nagyon messziről láttunk, aranyékszer, telefon és a többi viszonylatába. Általában nem szeretik, hogy fotózzák őket. Itt megint erre a globális és lokális együttállásra hívnám föl a figyelmet, tehát ugye van egy ilyen mondás, hogy hol húzódik Magyarországon a falu és a város határa. Hát ott, ahol az már nem falu, ahol van zöldségbolt. Itt mennyire lokális az, aki egy citrus vagy banántermő körzetben hálós narancsot és zacskós banánt visz a fején hátán, tehát hogy nagyon-nagyon elszakadnak a helyi adottságoktól, és nagyon-nagyon a globális kultúra részévé válik. Általában nem szeretik, ha fotózzák őket, de ugye mi ezzel a csapattal összebarátkoztunk. Odaadtam a telefonomat egy percre a hölgynek, hogy csináljon fényképet, 100 körüli fénykép volt rajta a végén, és hát olyan jó barátságba keveredtünk, hogy az egyik hölgy hosszasan simogatta a kezemet, és amikor megkérdeztem, hogy ugyan mit szesz, sose látott ilyen szőrös kezet. Tehát, hogy ilyen intim viszonyba keveredtünk, én voltam ott a fehér holló, és nem ők. A társadalomnak a színes összetételére egy fokvárosi pillanatkép, tehát amikor az a sztereotípia él bennünk, hogy vannak a fehérek, vannak a feketék, és a történelmileg az ő keverékük. Hát itt két nagy gyarmatbirodalom, a holland és az angol találkozott, ráadásul egy globális rendszerből hozták a saját más területekről származó ételt, italt, növényt, kultúrát, állatot, embert, mindenkit, és ennek egy sajátos keverékét látjuk például Fokvárosban. Ugye őket ázsiai eredetűnek, indiai eredetűnek, muszlimoknak, de leginkább színeseknek szokták hívni. Itt a Bismillah étteremben, Maláj negyedben, egy étteremben a tulajdonossal is elkezdtünk beszélgetni, mutatta az édesanyjának a képét, aki azt hiszem 30 éven keresztül vezette ezt a maláj éttermet. A malájokat a britek vitték be elsődlegesen házi munkára és szakácsoknak. De indiai eredetűeket is, vagy éppen a fehérek és a feketék történelmi keveredéséből származókat is színeseknek hívjuk. Azért történelmi keveredés, mert a Dél-Afrikai Unió 1910 létrejötte után a hivatalos politika nem engedte. 1948-ban törvényileg tiltotta a rasszok közötti keveredést. És hát, hogy ez milyen hely ez a Dél-Afrikai Köztársaság, ha azt hitték volna, hogy a jobboldali főszereplő elhunyt, és személyesen találkoztam vele, és csak abból jöttem rá, hogy nem ő, akinek látszik, hogy a női WC-ből jött ki. Persze ez nem biztos, hogy jelent valamit. A dél-afrikai gazdaságnak és gazdagságnak, a fehér jólétnek az egyik alapja a aranyásás, a szó eredeti értelmében. Elképesztő méretű arany, gyémánt, szén ásványai voltak ennek az országnak, vannak is, amelyeket a 19. század első felétől termelnek. És akkor egy angol gyarmati örökség, megint megkérdezném, hogy hol járunk, akkor lehet, hogy valaki azt mondja, hogy Brightonban, Dél-Angliában, kávéházi hangulat, fehér emberek fogyasztanak, pihennek, szórakoznak. A fehérekre alapvetően hasonló vonások jellemzőek. És hát a farmon, ahol egyszer megszálltunk, az iskolába igyekvő gyerek, ugyanaz az iskolai egyenruha, ugyanazok az angolszász sportok, a mediterrán klíma ellen szalmakalap,
vagy éppen baseball a gyerekek nemétől függően. Ezt a képet, ez rossz kép, azért hoztam ide, hogy egy ilyen hangulatkép egy egyszerű kisvárosból este, ahol leül az ember vacsorázni, hogy nem feltétlenül az jut eszünkben, hogy Afrikában vagyunk. De hát azért nem minden fehér, és nem minden fekete, és ez az út, ez arra volt jó, hogy ketten voltunk annyira bátrak, hogy mentünk olyan helyekre is, ahova egyedül, meg csoporttal korábban nem mentem, és láttuk az alját a társadalomnak, vagy annak egy szeletét, a városi szeletét, hogy milyen jól lehet az útszélen akár egy ilyen kidobós sátorban is lakni, és amikor azt gondolnánk, hogy ez csak a fekete vagy a színes lakosságnak a kiváltsága, fehérek is tudnak idáig csúszni. És hát az abszolút abszurd az a Krampus cicanadrágban és a télapó rövidnadrágos gyerekek között. Ne felejtsük, hogy a déli féltekén vagyunk, tehát ők most kúsznak bele az őszükbe, és decemberben, amikor a Mikulás jár, akkor 30 fok környéki hőmérsékletek vannak. Terek. Az emberekkel végeztünk, jönnek a terek. Hát, ha egy ilyen képeslapot mutatnék, elidőzhetnénk az építészeti jegyek között, a Lions Headnek a geomorfológiáján, az autókon, egyebeken. Ez egy olyan képeslapra való szép város, Fokvárosnak a főterén vagyunk az erődből fényképezve. Kérdezhetném, de most ezt elmondtam, hogy egyébként hol járunk, mutatnék 3 vagy 4 képet. Stellenbosch University-n vagyunk, azon az egyetemen, ahol én annak idején dolgoztam, és vissza-vissza térünk mindenféle projektek keretében. Meglehetősen hasonló, korábban szerkezetében akár a debreceni, szegedi vagy a pécsi nem létező klinikai kampuszokra, első 2-nél létezik, nálunk nem annyira. A épített környezet alapján nem hiszem, hogy ezekre azt mondanák, hogy Afrikában vagyunk. Akik egy kicsit rázúmolnak a képekre, talán azt is látják, hogy ezek tölgyfák, tehát a trópusokon a tölgyfának van helye. Miért? Mert volt egy olyan brit és egyébként holland gyarmati politika is, hogy a udvar vagy a korona szolgálói a koronától akár 10-20 ezer kilométer távolságban és ugyanolyan körülmények között kell, hogy éljenek, ezért vittek szürkemókust, gyepet, fenyőt, tölgyet, mindent, amit kellett. És hát ez az, ami itt tovább él, ez egy holland protestáns templom, szintén Franzukból. Hol járunk? Afrika? Közép-Amerika? Az USA déli államainak valamelyike? Azt gondolom, hogy a hangulat egyik sem Dél-Afrika. Ezt a képet megnéztem, és akkor simán mondhatnám azt, hogy ez egy ilyen délnémet kisvárosnak a fiatal párja, egy kicsit leharcol, de még ma is szalonképes X3-as BMW-be akar beülni, a kis apartman lakásból jönnek ki. Stellenboschban vagyunk, Dél-Afrikai Köztársaságban. Nem biztos, hogy pontosan ez az a ház, mert nem tudtam visszaidézni, és ma nem volt időm a műhold képet újra nézni. A nekünk megfelelő gumipapucsos, szliperes egyetemi tanár ilyen házban lakik. Igaz, hogy ő mondta, hogy ő professzor is, a felesége meg földbirtokos, meg vannak kiadó ingatlanjaik, de azért ez mégis egy másfajta lét, mint amit fogunk látni. Donátus Aranyhegyen is vannak ilyen szép épületek, ha nem is ekkorák, és nem is ilyen állapotban, de ez a fehér gazdagságnak egy formája, a Lanzagnac nevű francia-holland birtokközpont nem feltétlenül afrikai sztereotípiákat hoz. És hogy ne csak mindig épületeket mutassak, egy normál közúton haladunk, ahol felfestett kerékpársáv, és rajta kerékpározók. Az elmúlt 10 évnek nekem az egyik nagy változása az, hogy ahogy nálunk is életmódváltás, kerékpározás, sokan
kocognak, futnak, street workout, mindenfélét csinálunk a szabad tereken, és ez azért egy nem túlzottan biztonságos Dél-Afrikában, nem volt túlzottan népszerű, elindult. Hát a fekvőbicikli azért az még rátesz az adrenalinra egy lapáttal, tehát nem biztos, hogy belevágnék, de nézzék meg, hogy szépen fölfestve, optikai jelekkel, prizmákkal egy fehér ember fekvőbiciklizik, mellette egy fekete kollega, és miatt azt mondanak, hogy na jó, de egész napot vártad, míg ezt lefényképezheted, szemből is jön egy ugyanilyen kollega. Egyébként szombat volt, tehát a jogosultság megvan, hogy pihenjenek, kikapcsolódjanak. A városkép megint lehetne mondjuk egy londoni utcakép, egy picit ilyen hanzás, sűrűs beépítés, intenzív beépítés. Fokvárosban vagyunk, az üzleti negyedben. És azt hiszem valahol itt fordulok majd rá egy másik gondolatkörre. Mielőtt azt gondolnák, hogy itt ez egy ilyen nagyon békés, nagyon nyugodt utcakép, egyébként annak is látszik, és hát azért nagyon érdekes, mert december elején vagyunk. Ez az utolsó napunk volt mostani látogatásunkkor, itt éreztem magam legrosszabban, amikor a hátizsákom úgy teljesen ki volt gombolva, és azt gondoltam, hogy mindenemet vitték, de a legbelső zsebet nem találták meg, úgyhogy nem vitték el, amit nem szabadott volna. Rehabilitált dok, fokvárosi kikötő, megint azt mondom, hogy lehetne ez Hamburg Hafen City, lehetne Brügge, lehetne London, a rehabilitált régi kereskedőépületek, raktárépületek készülődnek a karácsonyra, bevásárlóközpont, vagy éppen étterem működik benne. Abszolút globális minták alapján, nyugati minták alapján. És hát, hogy hol lehet rövidnadrágba karácsonyfadíszt vásárolni? Bárhol. Más kérdés, hogy az ember mennyire fázik, és hogy mennyire globális, vagy mennyire nyugati mintákat követ. Itt bal oldalon egy könyvesboltból egy szegmenst fotóztam le. Tehát azt gondolom, hogy az nagyon-nagyon világnézettől függően az a hely, ahol a leszbikus irodalomnak külön polca van egy kicsi könyvesboltban. És hát kikötők, tengerpartok, üdülőhelyek mind-mind a jólétnek, vagy éppen a skyline, fokvárosi skyline, a belváros, nézzék meg, hogy tulajdonképpen bármelyik nagyváros, világvárosnak a CBD-je, a Central Business District-je lehetne, elől egy ilyen zöldekkel tagolt kertvárosias lakófelület. Ne felejtsék el, hogy trópusokon vagyunk, tehát a víztározás az nagyon szükséges, 2 vízfelület is látszik, és az előtérben pedig a kikötő, ahol az előbb jártunk, megint csak nagyvárosi minták. És hogy egy picit közelebb megyünk az épületekhez, akkor a teljesen modern 21. századi ingatlan hasznosítás tetőkertekkel, tetőzöldekkel, tetőmedencékkel, sőt, megjelennek a napelemek is. Eddig nem gondoltak arra, hogy ez is hasznosítható. Hát Dél-Afrikai Köztársaság energiahordozókkal viszonylag jól ellátott, tehát nem energia szűkében vannak. Ugyanakkor érdekes, és ez a rendszerváltásnak az egyik friss tapasztalata, hogy az energiaszektor, a termelők, a szolgáltatók és az elosztók azok külön vállalkozásoknál voltak, és most, amikor ott voltunk, akkor időzített áramszünetek voltak, egész egyszerűen energiaellátási problémák akadtak egy olyan országban, ami nettó szénexportőr, aminek atomerőműve van, egy olyan ország, ami a 70-es években kőszénből nem hagyományos gázt, majdnem földgázt állított elő. Egy ilyen országban energiaellátási problémák voltak nyáron. És hát a futballstadion, de mellette gyakorlótér, kriketpálya, golfpálya, megint csak a fejlett nyugatnak egy tértípusa lehetne. És hát ahol golfpálya van, ott milliméterre nyírott gyep is van, a gyep pedig attól zöld, ezt Poldi bácsi óta tudjuk,
hogy nyírni és locsolni kell, van rá energia, van rá pénz. És hogy technológiailag hol vannak, nem tudom, hogy a képen tudják-e, hogy mit kell látni. Ködöt, felhőket, alacsony magasságú felhőket kellene látni, és a táblahely tetején egy feliratot, hogy benne vagyunk egy kísérletben, mert nagyon komoly vízellátási problémák vannak, nagyon-nagyon sok vizet fogyasztanak a fehér dél-afrikaiak, és egy projekt indul, ami egyébként a világban is a csúcs technológiák közé tartozik, hogy a ködből hogyan fejjünk vizet, ivóvizet, szürke vizet első körben. De hogy ne csak városi terekről legyen szó, a gazdagságnak az egyik alapja nagyon-nagyon jól karban tartott farmok, elképesztő mennyiségű termőterülete van, nagyon jó adottságokkal. Itt egy citrusféléket termő farmot látunk az ország északkeleti részében, ahol a farmernek van saját kis repülőgépe, hogy be tudja járni a birtokot, hogy minden rendben van-e. Ebből következik az, hogy a birtok az nem egy fél hektáros parcella, tehát föl is tud szállni a repülővel, le is tud szállni. Ekkora a birtok, fölülről így néz ki. Ez is a gazdaságnak, a gazdagságnak egy alapja. Vagy éppen a legeltető állattartás, a térítő mentén vagyunk itt. A térítő az azt jelenti a természetföldrajzot tanultaknak, hogy zonális sivatag. 250 mm környéki csapadék, ez itt magasabban van, és egy központi ilyen rotációs öntöző rendszerrel öntözik a legelőket, és egy intenzív szarvasmarhatartás van. És repülőgépből ezek a parcellák ilyen UFO leszálló helyeknek néznek ki, holott ezek csak kör alakú öntözött parcellák. Szőlőbirtokok, olasz, francia telepesek szilárdítják meg itt a szőlőtermelést a délnyugati végeken, elképesztő minőségben. És hát beszéltem az apartheid rendszerről, tehát az elválasztásról. Ez nem egy túlzottan harsány tónusú kép, de talán látszik benne az, hogy a közlekedési pályák, azok különböző presztízsű lakóterületeket, itt az alsó és a felső részt, ha összehasonlítják, látszik igazán. Talán látszik a következőn is. Itt fordult egy kicsit a repülőgép, lehetett fotózni, hogy őnekik a Group Act, tehát, hogy itt laksz, nem enged és nem engedett átjárást a másikba. Ma már van átjárás, de igazából nincs. Nagyon-nagyon intenzív, ha kép egy kicsit szélesebb lenne, akkor a roll-up helyén az autópálya látszana, a Fokvárosba bevezető autópálya. És hát az apartheid rendszer, ez a területi alapú elkülönítés, ez azt mondta, hogy aki ahol lakik, ott él. Homelandeket jelöltek ki az etnikumok számára, teszem hozzá, hogy nem a fehér etnikumok számára. Feketék, színesek a homelandjükből kimozdulhattak, amennyiben dolgozni mentek egy másikba. A tábla bejárta a világsajtót, vagy a kép ebben a formában megtalálják, amikor az autót vezető embereket arra figyelmeztetik, hogy vigyázz, itt vannak helyiek. Miért? Mert a fehérek autóval közlekedtek, a feketék gyalog, és ha ez a kettő keresztezi egymást, ebből komoly konfliktusok lehetnek. Ez a fajta területi elkülönülés, ez mind a mai napig tapasztalható. Itt a Bokap nevű maláj negyedet mutatom. Nyilván itt színben szépen elkülönül. Tehát nagyon szépen látszik, hogy hol húzódott a színes negyed, és hol húzódik a belvárosnak az üzleti negyede. Egyébként, hogy kerültek a malájok a hegyoldalba, a terület használatnak egy nagyon érdekes mintája, hogy minden, ami értékes, az a központi hely. És ami nem értékes, mert például ott laknak a szakácsok, az pedig a peremekre, a térbeli peremekre szorul. Ez a Signal Hillnek, a jelzőhegynek a lábánál meglehetősen sűrű beépítettségű maláj negyed, ami közelről így néz ki. És
Azt gondolom, hogy itt az ember tényleg teljesen biztonságban érzi magát. Egyszer egy másik kollégával itt járva egy csapatnyi gyerek vett minket körül, és egy pillanatra rosszul éreztem magam. Majd szabadultunk akkor még csak verbális szorításból. Most, amikor ilyen estefele jártunk ott is megkérdezték tőlünk, hogy de napnyugtakor már nem vagytok itt, ugye? Hiszen a törvény, az iratlan törvény az, hogy minden homelandben, minden negyedben a saját társadalomnak a saját törvényei működnek. Abban a pillanatban, hogy átmegy egy másik negyedben, ott az ottani rend szerint viselkedik. De ha mi ott maradunk napnyugta után az ő negyedükbe, akkor az ottani törvények uralkodnak. Egy 19. század végi mecset, turisták nagyon szeretik ezt a helyet, mert rendkívül színes a szó szoros és átvitt értelmében. És hát ahol ilyen térbeli elkülönítési problémák, konfliktusok vannak és lehetnek, hát ott vannak ebből következő atrocitások. Aki ebben részt vett az apartheid idején, az könnyen a Robben Islanden végezhette. Ez 11 kilométerre van a parttól, jól védhető, fegyenctelep, ahova politikai bűnözőket, politikai elítélteket vittek. Itt raboskodott Nelson Mandela is, és a földre kirakott kókusz háncs mutatja azt, hogy a szállás az esetek többségében egy hideg padlón, egy vékony matrac, ahol éltek ezek a bebörtönzött emberek. A konfliktusok nem csak térbeli konfliktusok, nem csak időben, hanem ma is jelen vannak. Ez egy fehér negyed, egy szép kis mini a garázsban, a jobb szeműek vagy elölülők talán látják azt is, hogy egy kerítés van. Ahogy kerítések, vasrácsok állják útját a nézelődőnek egy kerékpárbolt esetén is. Ha az ember szeretne mondjuk egy ilyen kék kis kitámasztó kerekes biciklit nézni a gyerekének, akkor megáll az ajtóban, csönget a kaputelefon szerint, hogy beszeretnék menni, jön egy face check, jól néz ki az illető, kinézzük-e belőle, hogy biciklit szeretne vagy mást, ha igen, akkor egy bejöhet. Pont annyi, amennyivel a személyzet elbír, ha el kell vele bírni, és egy bicikliboltról beszélünk, nem egy ékszerboltról. És hát az elektromos kerítés, aminek a két legnagyobb piaca a Dél-Afrikai Köztársaság és Brazília, amely ezeket a territóriumokat, ezeket a határokat mind a mai napig őrzi. És visszatérünk Franschhoekba, a fehér településre, amire azt mondtam, hogy itt lakni az egyik legmenőbb Dél-Afrikában. Valahogy úgy fogalmazott az irodalom, ahol olvastam, hogy a legmenőbb postai irányítószám Dél-Afrikában. A mi kollégáink is azt mondták, hogy megfizethetetlen. Azok a mi kollégáink, akik a mi fizetésünknek a 2-2,5-szeresét keresik. De itt, ha elnézünk a szőlőbirtok fölött a hegyoldalba, akkor látunk egy kis negyedet, amit majd mindjárt meg fogunk nézni közelebbről is, hogy hol élnek a nem fehérek. Megyünk egyre közelebb, itt is a társadalom a peremére szorultak, a tér peremére szorultak, tehát hogyha visszamegyünk, és azt mondjuk, hogy minden olyan hely, nézzenek a hegy lábához fölfele, nagyon szépen művelhető hegylábi lejtők, szőlőterület van rajta. Ami szőlőterületre nem alkalmas, na ott lakhatnak azok, akik a szőlőt művelik, és oda húzódik föl ennek a nagyon elegáns, magas presztízsű fehér lakótelepnek a színes negyede. A 60-as években hozták létre, mindjárt lesz róla egy műholdkép emlékeim szerint, igen, a környékbeli farmokon dolgozó színesek részére. Az apartheid időszak sem volt a maga módján nagyon gonosz. Nagyon gonosz volt, de nem annyira gonosz. Ha megnézik, tehát, hogy ez az a terület, amit a színes munkaerő számára létrehoztak, jobb oldalt fölül van egy iskola, az mind a mai napig áll, van egy víztározó, van egy sportterület,
és a maga módján rendezett infrastruktúrája van még ezeknek a negyedeknek is. Ez a rendezett infrastruktúra, ez víz, villany és manapság fekvő rendőr, majd fogjuk látni. Na, ebben a színes negyedben az iskola épületét látjuk az előző jobb felső sarokból, és a színes lakosság egy részét, akit a visszapillantó tükörből mertem csak megörökíteni. A színes és fekete lakosság letelepítésére folyamatos erőfeszítéseket tettek az apartheid idején is. Itt Kiamandiban vagyunk, annak a kisvárosnak, Stellenboschnak az egyik külsőségén. Itt az 50-es években már hoztak létre fekete családok számára épületeket. Ezek olyanok, mint nálunk a György telepen az egykori bányász kolónia épületei, kicsi, sűrűn beépítettek. A későbbi időben, a 80-as évek elején jelentek meg az RDP házak, ez a újjáépítési és felújítási program, ahol az állam ilyen garázs méretű, európai garázs méretű épületeket emelt 4-6-8 fős családok számára. Ez ebben a kis lakónegyedben, ahol egyébként 1,5 négyzetkilométeren ma 25 000 ember lakik, a jó megoldások és az élhető megoldások közé tartozik. Itt is megjelenik az, hogy a telek sarkában még 2-3 családnak kiadják a területet. És amikor az ember ezektől hívhatnánk ezt nyomornegyedeknek, mert lényegesen alacsonyabb színvonalon élnek itt az emberek, mint amit el tudunk képzelni, de ezt a sztereotípiát kicsit fordítsuk meg, nézzék meg, autó van, reklámok vannak, műhold vevők vannak, sőt, a normál lakófunkciók mellett, tehát hogy hullámlemezből vagy kisimított olajos hordóból készített házak mentén a extra funkciók is megjelennek. Ugye itt van az állam által, vagy az önkormányzat által kiépített alapinfrastruktúra, ott a fekvőrendőr, tehát nem lehet autóval száguldozni benn, és ezt be is tartják. Vagy éppen, nem tudom mennyire kiolvasható, tehát a edzőterem is megjelenik. Tehát amikor az a képünk, hogy itt emberek csak laknak, élnek, bűnöznek, akkor ezt egy picit meg kell fordítani, nem, itt emberek élnek, laknak, és mindazokat a szolgáltatásokat, amiket el tudnak érni, megpróbálják megteremteni. Itt a fehér professzor kollégával mentünk a mi autónkkal, és egyszer csak hevesen elkezdett integetni valakinek, és nem értettük, hogy kinek, minek, és mondja, hát az üzletünkben ő az alkalmazott. És akkor ebből látszott az, hogy a jól kereső fehér professzornak a kávéházában vagy teázójában dolgozó emberek körülbelül mennyit kaphatnak. Ezen az utcán találkoztunk vele, tehát valahol itt lakhatnak ő. Egy óriási nagy jövedelmi különbség. És hát itt megjelenik a tömegközlekedés. Afrikában ugye ezek a minibuszok vagy iránybuszok nagyon jellemzőek. Autót lehet mosatni, sőt, Dél-Afrika azért jó, mert az ember bevásárol, nyugodtan hazatolhatja a bevásároltakat akár 7-8 kilométer távolságba. A bevásárló központok berendezkedtek arra, hogy ezeket időről időre teherautóval visszagyűjtik. És ami Afrika számos nyomor negyedében megjelent, és egyébként ennek az analógiája megvan nálunk is, az egyik az első az emeletes nyomornegyed, vagy az emeletes házikó, ahol egész egyszerűen az intenzív beépítést a többszintes beépítéssel tudják ellensúlyozni, és hát mi ennek a magyar analógiája, nekem a Orfűi parkolóban lévő büfé, ahol a büfés fönt lakik a tetőtérben, és alul van a bolt, itt is ez van, alul van egy ilyen boltocska, fölül pedig laknak az üzemeltetők. És hát mindenféle szolgáltatás van, még műköröm szalon is a kisbolt mellett, igaz, hogy konténerben, tehát az a színes világ, ami minket jellemez, őket ugyanúgy jellemzi. Khayelitsha egy még nagyobb léptékű,
A statisztikák szerint 370 000 ember lakja, a kutatók szerint 1 és 2 millió fő közötti ember lakja. Vége láthatatlan negyed Fokváros előterében. Azért jó, mert ha az ember Fokvárosi repülőtérre érkezik, akkor a lassulási fázis mindig fölötte van, tehát hogy jó idő esetén ezt mindig lehet látni, és a elképedett belga és holland turisták, akik jönnek egy kicsit nyaralni, nézik, hogy nem azt mondták, hogy ide jövünk, hanem valami szép épületek, meg pingvinek, meg nem tudom én mi, és akkor landolnak fölött. Itt is azért, hogyha megnézzük, ez is az RDP programnak a részeként indult, hogy ilyen politikai deklarációk is, a nők, a gyerekek elleni erőszak, a kábítószerellenes fellépés. Nem mondom, hogy ez a gumikerék kordon a világ legszebb határjelölési módja, de valahogy a törődés, a tervezett építés megjelenik itt is. És hát, hogy léptékeket lássunk, ameddig a szem ellát ez a negyed húzódik rá a dűnékre, a széleken az előre gyártott beton vécék, raklap, autó, maradványok és óriási kandelláberek, amiket az állam vagy az önkormányzat kiépített. Az biztos, hogy több százezer ember lakik itt, a maga módján. Itt eltöltöttünk 1,5-2 órát. Autóból azért nem nagyon szálltunk ki, de nem éreztük veszélyesnek a területet. És hát azt szoktam mondani, hogy minden településnek van egy rózsadombja, a legkisebb falunak is van, ennek a Kajelicsának is van sportpályája. Dél-afrikaiak azt mondják, hogy a nemzeti virágunk a nájlonzsák, itt látszik. Ugye egy fogyasztói társadalom használ rengeteg csomagoló anyagot, de a reciklálása még a miénktől is fényévnyi távolságokra van. Az előre gyártott vécék, az állam ennyit tud oda tenni, kulcsos WC, tehát megint a territorialitásnak egy érkes jelképe. És hát a rózsadomb, itt ennek a területnek a rózsadombja, a dűnesornak a teteje, itt megjelentek az épületek között az autók, méretben és anyagban ugyanazok. És hát azt szoktam mondani, hogy ahogy élünk, úgy halunk, és minden társadalomra valamilyen módon jellemző az ő temetkezési szokásrendszere is. Ennek a negyednek a temetőjét látjuk, hát nem a gondozott sírokról jutna ez eszembe. És amikor azt mondtam, hogy de még van lejjebb, sokkal lejjebb, akkor ez az utolsó napunknak az egyik ilyen nagy impressziója volt, útszélen lakó embereknek a tömege, az egy szállás. A méretét abból a mikrobusz méretből körülbelül össze lehet rakni. Amit én még személy szerint nem láttam, és meglehetősen megrázó volt, hogy mindenféle tákolmányokban laknak, de a kuka az tulajdonképpen a élettérnek a meghosszabbítása. Itt látjuk is, hogy derékig belemásznak a kukába, akkor legalább odáig fedettek, és egyébként a fokvárosi nyitóképemtől 50 méter távolságban vagyunk. Tehát nem az a baj, hogy nagyon gazdag, nagyon szegény, hanem hogy ezek nagyon-nagyon közel vannak egymáshoz. Na most az időm lejárt, de akik egy kicsit ismernek, tudják, hogy járművek nélkül nem hagyom magukra a hallgatókat, ugye ezt majd gyorsítom. Egy étteremnek a parkolójában vagyunk, szép hegyek. Amikor először voltam ott, nagynénémmel beszéltem, aki előtte már járt ott, és mondta, olyan ez, mint Svájc és Nápoly keveréke. Hát valami olyasmi is volt, itt szőlők, autók, fehér autók. A fejlettségre egy mobilitási példa. 4-sávos autópályán haladunk befele, az autóhoz értők azért talán kiszúrják, hogy 1 fehér, sok autó, 2, hogy ezek nem a legdrágább járművek, de nagyon sok van belőlük. A 4 sávból a legbelső, ugye a másik oldalon közlekedünk, a legbelső az a tömegközlekedés számára fenntartott. Ilyen a M1, M7 bevezetőjén Budapesten nincsen.
tehát ahol mehetne a tömegközlekedés vagy az iránytaxi, ezt hétközben be is tartják, hétvégén meg egy plusz sáv. Van a mobilitásban fejlődés, ahogy mondtam, a Dél-Afrikai Köztársaság egy autógyártó regionális nagyhatalom, a 60-as évek óta gyárt Volkswageneket, amelyek még mind a mai napig közlekednek. Itt például a korrózió nem eszi meg őket, és ma is gyártanak Volkswageneket. Ahogy a világban a járművek növekednek, itt is növekednek. Egyszerű utcakép, négy főhőssel, egy szép X6-os BMW, amit nem kell nagyon keresni. Aki esetleg megmondja, hogy a jobboldali képen mit látunk, az külön tárgynyeремényben részesül, de az idő nem engedi meg. Ez egy kicsi Renault, ez a Magyarországon kapható legkisebb Dacia-nak a Renault verziója, ez nem elektromos, hanem benzines. Én még ilyen gyenge autóban sosem ültem, de arra pontosan jó, hogy van 4 kereke, egy kormánykereke, és A-ból B-be elviszi az embert. Ez a racionális mobilitás szemben a kevéssé racionálissal. És hát, hogy ez a gazdagság, ez nem új keletű, egy kedves meleg párt láttunk félrehúzódni a Signal Hill parkolójában egy 50-es évek végi Bentleyben, tehát ez a gazdagság, ez nem új keletű. Vagy éppen egy Porsche. Ez a kép 200 méterre készült az előbbi kukás képtől. És hát ha ez nem lenne elég, akkor egy geosztályos, harcra kész terepjárót is látunk, ezért itt Pécset egy szép családi házat lehet kapni. És végül, de nem utolsó sorban a mobilitásnak egyik ilyen fejlettségi foka, ahol eljutnak odáig, hogy a rendszámtáblát regionális marketingre lehet használni. Ugye a területi alapú, ez az északnyugati provinciának a rendszámtáblája, egyébként egy Audin, nem fizettek, nem kellett volna mondanom, de rajta vannak azok a termékek, amelyek erre a provinciára jellemzőek. És hát az új és a régi, aki azt mondaná, hogy a hátsó autó az legalább 30 éves, mert az egy 1-es Golf, annak igaza van, de ezt az 1-es Golfot még ott 10 éve gyártották. A kicsi Fiat az pedig a mi Lengyelországunkból érkezett oda. És hát a racionális választás az pedig nem más, megint ha nem ismerik a típust, nem baj, egy szép indiai kicsi Suzuki, hát ez körülbelül ekkora, mint itt a képen látszik, ha kicsit közelebb jönnek, nagyobb. Ugyanaz, tehát, hogy elérhető, mobilitásra alkalmas, szépnek nem nevezném, praktikus és olcsó. És akkor ez volt a fehér és a színes lakosság között a váltás. A színes lakosság is használja a mobilitást, a Baki-nak nevezett pick-upoknak a hátulján utaznak, általában a farmer vagy a munkáltatójuk utaztatja őket. Az utcaképnek ez egy jellemző momentuma. És hát ha először fölnézünk a képen, akkor Fokváros belvárosában látunk egy üzleti negyedet, annak a szélét. Ha egy kicsit elnézünk balra, akkor azt is látjuk, hogy a felüljáró az under construction, idestova 20 éve. Amikor először mentem, akkor is ugyanebben az állapotban volt. Volt egy elképzelés, hogy megcsinálják, nem csinálták meg, úgy maradt. 20 éve úgy van, sokakat nem zavar, egy részét belakták. És beszéltem a feketék színeseknek a mobilitásáról, az iránytaxik, elnyűhetetlen Toyoták mindenütt, és hát ez a csapat, aki ott látszik, hátul ők mind be fognak szállni ebbe az autóba. Nem biztos, hogy ugyanazon biztonsági normák mentén közlekednek, mint mi. A korábban említett Kayamandi lakó negyedben is van mobilizáció, autószerelés, egy picit más színvonalon, de célokat szolgálva, és itt is a kétszintes műhely ugye megjelenik. És hát végül, de nem utolsó sorban, a szépség és a szépség Európában egy szép autóra ráültetnek egy szép nőt, és valamilyen jelentéktelen férfi fotózza. Itt a dolog a déli féltekén egy kicsit fordítva történt. Köszönöm szépen a figyelmet, ennyi lett volna, elnézést, ha picit hosszabb voltam.